dollár, ugye, és akkor és ők dollárt tettek be, és pezóba fizetik őket ki, ugye? Magyarul elnyelte a rendszer a pénzük 75%-át. Igen. 2002-ben történt az összeomlás, de a 60-as évek közepe óta itt élő Előd Ádámmal még most is állandóan tüntetésekbe botlottunk. Sőt, én magam is napsütésben, esőben szinte mindig. Utólag visszagondolva persze mindenki bánja már, hogy pár éve az ország kompromisszumképtelen vezetői túlfeszítették a húrt. Az indulatok viszont máig sem ültek el. Talán csak a külföldiek élvezik, hogy Latin-Amerika építészetileg mindenképpen legérdekesebb városában egyik napról a másikra, számukra, dollárral a zsebükben, minden hihetetlen olcsó lett. Amerikaiak, angolok, németek, és mondom most már magyarok is szó szerint 1000 szám áramlanak ide. Művész. Argentína és Magyarország között rengeteg a párhuzam. Pár perc múlva a reklám után belenézhetünk Magyarország jövőjébe, hogy hová vezet a politikai kompromisszum, képtelenség és acsarkodás. Képzeljék, arra tanít minket Argentína példája, hogy minél nagyobb a gond egy országban, az emberek annál inkább hisznek az ígérgető populistáknak. Minél nagyobb a baj, annál kevésbé akarunk szembesülni vele. Úgyhogy innen folytatjuk Argentínával. Utolsó 50 évben legalább 30 év populizmus volt. Ígérgetés, amit úgyse lehet beváltani. Igen. És az emberek ezt miért nem látják át? Mert szeretik hallani. Szeretik hallani. A reklám után pár perc múlva folytatjuk, maradjanak velünk itt a TV2-n. Ismét jó estét kívánok! Argentína, Buenos Aires a ma esti helyszín, mondom ezt főleg azoknak, akik csak most a reklám után csatlakoznak hozzánk. A párhuzam, ez a fő témánk, a párhuzam Argentína és Magyarország között. Azt szokták mondani, hogy Argentína olyan, mint egy 18 éves tehetséges atléta, remek edzés eredményekkel, aki furcsa mód mégsem tud élni a versenyen a lehetőségeivel, mindig elpuskázza azokat, mert fáradtan, kialvatlanul érkezik a versenyre az esti hangos kocsmázás után. A kérdés az, hogy ilyen ország lenne Magyarország, és mi sem tudunk élni az esélyeinkkel? Az egymástól 12 000 kilométerrel lévő magyar és argentin főváros számunkra meglepő hasonlósága sokak szerint abból ered, hogy Buenos Airesnek is ugyanaz a korszak volt a fénykora, mint Budapestnek. 1880-tól az első világháborúig, sőt, kicsit még a másodikig is. Képzeljék, az időtájt az 1000 számra ide települő magyaroknak saját nyelvű újságaik voltak, sőt, még vannak ma is. Tucatszám jöttek például építészek, közülük a leghíresebb Kálnai András volt, aki több mint 100 épületet tervezett Buenos Airesben. Ő építette például ezt a kissé elhanyagolt villát az argentin főváros egykori elegáns folyóparti sétányán, a Costanera Suron. Sportolni és kikapcsolódni még ma is ide járnak az argentinok, sétálnak Kálnai pergola ernyője alatt. De a magyar építész tervezett éttermeket és sörözőket is, sajnos néhányat már csak régi, megsárgult fotókon lehet látni. Bár az egyik legérdekesebb, gyönyörűen felújítva, ma is áll a felhőkarcolók tövében. A legszebb és a legfelkapottabb helyére épített, persze. És erre még emlékeznek itt? Erre itt nagyon emlékeznek, egy nagyon közkedvelt építész, és megtartják az óriási toronyházak mellett az ő épületeit, sőt, meg az út is kikerüli. Ja, igen, azt láttam, igen, hogy az a kis sarkon, igen, az ott ütött-kopott kis épületet is megtartják, sőt, azt is meg fogják újítani a híreink szerint. A műsor elején persze nem Kálnai épületeire céloztam, amikor ma este, gondolom optimistán, jegyzett füzetet szerettem volna látni politikusaink kezében. Nem a kövek hasonlóságára gondoltam, hanem a gazdasági és politikai helyzet párhuzamaira. Elemzők sora állítja ugyanis, hogy az az út, amit Argentína közelmúltban az összeomlás előtt bejárt, nos, az kísértetiesen hasonlít a mai Magyarországéra. A krízisek, amik voltak Magyarországban, az ekonomiai krízisek,
a infláció szisztémák, etc. Az paralel, ami volt Argentinában. A 73 éves Koppány úr Argentína egyik legsikeresebb bőrgyárosa. A 60-as évek közepe óta üzletel már Magyarországon is, úgyhogy rálát mindkét országra. Nézd, a magyarok ugyanúgy, mint az argentinok, nagyon individualisták, és ez nagy kár, szóval nagy kár, mert rengeteg kárt okoz az országnak. A konszenzus hiánya, a korrupciós ügyek, a politikai elit hitelvesztése, az utcai tüntetések, nagy sztrájkok, magas infláció, halogatott reformok, a mai Magyarországra minden ugyanúgy jellemző, mint Argentínára volt az összeomlás előtt. Csak egyetlen dolgot nem tudunk még mi magyarok, amit viszont az argentinok már igen. Hogy mi van utána, hogy a krach után milyen lesz az ország. Hát Argentinát nézve nem sok jóra számíthatunk. Itt 5 évvel az összeomlás után sem mer például senki szép és új autóba szállni. Nézzenek csak körbe. Az emberek sötét ablakok és ütött-kopott kocsik volánja mögé bújva próbálják megúszni, hogy kirabolják őket. Akkora lett a bűnözés. Itt nekem van barátaim, akinek vannak ezek a luxus kocsik, de ahelyett, hogy itt Argentinában van nekik, átviszik Uruguayba, ahol 3 hónapot per év a nyáron vannak a villák, és akkor furikáznak a jó autókkal. Ott használják az autókat, igen. Koppány úr itt nőtt föl Argentínában. A családot ma már ide köti a múlt. A falon esküvői képek és a rokonok. Ez pedig a te esküvőd már, ugye? Ez az én esküvőm, ez 59-ben volt, szóval majdnem 50 év voltam. Buenos Airesben, fehér zakóban? Buenos Airesben, december 19-én. Nyár volt, 35 fok. Sok időt töltöttünk együtt, és sok felé jártunk. A fiánál például, aki most épp bőrszőnyeggyárat nyitott. Elrepültünk vidéki barátokhoz, megmutatta nekem Argentínát, és közben arról mesélt, megint mintha csak Magyarország közelmúltját idéznénk föl, hogy az országra ráengedett globális óriásvállalatok olcsó termékeikkel hogyan tették tönkre a helyi kis- és középvállalkozások egy részét. Hogyan erőltettek külföldről reformcsomagokat az országra, minősítették éltanulónak és dicsérgették a miniszterelnök reformjait. Közben pedig az ország rohant a vesztébe, de ezt még maguk a gyárosok, az elit, a gazdagok sem fogták fel. Koppány úr sem 1000 alkalmazottal. A mai napig szomorúan mereng ezen a kudarcon. A munkásaim és a szekretárim előbb láttam, mint én. Ők mondták azt, hogy hát ez nem lehet, nekem van egy húgom, van egy barátom, aki gyártott, mit tudom én, játékokat. És van, elszegényedett. És van neki 10 munkájas, a 10 munkájas az utcán van. A populizmusnak van felelőssége? Igen, hihetetlen. Itt az 50 év, utolsó 50 évben legalább 30 év populizmus volt. Ígérgetés, amit úgyse lehet beváltani. Igen. És az emberek ezt miért nem látják át? Mert szeretik hallani. Szeretik hallani. Nem csak az egyik politikai oldal okolható tehát, ne ringassa senki ebbe az álomvilágba magát, hogy nem felelős. Előd Ádám például, aki Cambridge-ben járt egyetemre és a krach idején az egyik legnagyobb argentin bank államkötvényeit kezelte, döbbenten állt, amikor az összeomlás egyik napról a másikra bekövetkezett. Éljük a következményét. Előtte senki nem gondolta, hogy van ilyen, hogy a bankok bezárnak, mert fizetésképtelenek. Az emberek elkezdenek tüntetni, mert nincsen pénz, és nem tudnak hova menni, és nem tudnak mivel kifizetni az élelmiszert, a cégeknek nincsen pénzük, mert a bankban reked, és... Mondjuk mennyi pénzét veszítették az emberek? Az egészet. Az egészet. Az egészet, hát, és akkor elkezdtek tüntetni, és hát december 20-án volt az, hogy az egész az Avenida Majon, ami 2 utcával van arrafelé, az egész tömeg hömpölygött le, és akkor elkezdtek lőni, és meg is öltek néhány embert. És akkor az elnök, egyre durvább a helyzet. Egyik nap indukálja a másikat. És üzleteket és ilyen szupermarketokat támadtak meg. És akkor az elnök, aki arról nevezetesen, hogy abszolút semmit se akart csinálni, és nem akart semmiből is határozni, egyszerűen fogta magát, és a helikopterében elment az elnöki palotából, és mindenkit ott hagyott. A szakszervezetek és az ellenzék hetekig az utcán tartották az embereket. Persze tüntetésekkel nem lehetett megoldani a helyzetet, úgyhogy a külföldi befektetők elvitték a pénzüket.
Nagy és globális a mai világ, pillanatok alatt be lehet máshol is fektetni. Nem kötelező Argentínában vagy éppen Magyarországon. Ezek után az ország valutája végképp összeomlott és katasztrofális állapotok uralkodtak. Emberek, akik nem tudtak kifizetni például egy műtétet, vagy pedig olyan helyzetben voltak, hogy elvesztették a házukat, mert kivettek egy dollár kölcsönt, és nem tudták visszafizetni, és elárverezték a házukat. Tehát amikor azért ugye elindult a zűrzavarba ez az ország, az emberek joggal dühösek voltak. Igen. Nem fogták föl, hogy még nagyobb bajt csinálnak. Hát én azt hiszem, hogy először a dühöket akarták valahogy kifejezni, de miután kifejezték a dühöket, akkor rájöttek, hogy ez, hogy tovább megy, akkor teljesen össze fog omlani az ország. Előd Ádám ma már nem egy nagy bankot irányít, mert váltott. Most pénzügyi tanácsadó, de vannak ásványvíz üzemei, ingatlanai, pezsgőüzeme, rengeteg sikeres vállalkozása, nem csak itt Argentínában, hanem Spanyolországban, sőt, újabban Magyarországon is. Neki a magánpénztárcáját tekintve jót tett a válság. A Buenos Aires-i pénzügyi elit kedvenc éttermében azt mesélte, kicsit talán magára is gondolva, hogy az összeomlás leggroteszkebb része épp az volt, hogy a krach a gazdagokat még gazdagabbá tette. Aki megitta a levét, az a középosztály. Ők ugyanis kihasználták az űrzavart, és még több mindent szereztek, mint amennyiük előtte volt. Időben kivitték a pénzüket Argentínából, az összeomlás után pedig tizedáron vásároltak fel mindent, és dőzsöltek az olcsóságban. Az elit, amely kompromisszumképtelenségével és önfejűségével a bajt maga is okozta, egyáltalán nem járt pórul. Megfontolandó tanulság. A milliárdosok még milliárdosabbak lettek. Ma is ugyanitt tesznek, ugyanazok az emberek, ugyanazok az arcok. Egy óriási steak, stb. 500 forint. 500 forint. Hát képzeld el, olyan, mintha most az euró 250 forint, hogy az euró felment volna 1000-re. Tehát 1 euró 1000 forint lenne. Hogy jönnének... Egyrészt rossz, de akinek euró van a zsebébe, hát Ausztriában, igen. Annak hirtelen negyed annyi az ország. Hát az egész ország ingyen lenne, ugye? Praktisze. Hogy aki mert idejönni 2002-ben, az evett, ivott, felvásárolta a cégeket, az ingatlanok lementek a félárra, a cégek lementek néhány cég lement az 1/10-ére az értékének. Ez volt az a pillanat, amikor az emberek elkezdték megint visszasírni az argentin szegények bálványát, Evitát. Megdöbbentő módon az emberek az ígérgető populistáknak a válság után jobban hittek, mint előtte. Ez is tanulságos. Tombol azóta is a populizmus, az ígérgetés, amit Argentínában egyébként annó Evita férje Perón talált fel. A temetőben Evita kriptája elé a krach óta minden nap friss virág kerül. A nélkülöző kisemberek úgy érzik, hogy az ország vezetői újfent becsapták őket, megint csak magukra gondoltak, a zsebükre, és közben önző kapzsiságukban zátonyra futtatták az országot. Megesett ez már sok országban, lássuk be, és egyáltalán nem biztos, hogy mi, magyarok védettek vagyunk ellene. Itt erről az erkélyről